Nagy szeretettel köszöntöm a kedves egybengyűlteket, és most este van, késő ősz. Nem mindegy, már Én már ma egyszer jártam itt ezen a ponton, ahol állok most, akkor a polifilm iskolások voltak itt, de ment a vonatok. És tulajdonképpen ez olyan, mintha egy időutazásban vennék részt. Általában hétfőnként azon a kis településen, ahol élek, Elián Őrből rádióműsort szoktam készíteni, és mivel az emberek máshol hallgatják a rádióműsort, sokszor fölteszek a kérdést, hogy hétfőn délelőtt hogy lehet olyan műsort csinálni, amilyet csinál az ember, mert nem látják, hogy mi történik otthon a faluban. Vannak, akik azt mondják, hogy valami a folyadékbevitel hatására szürreális időnként mindaz, amit az ember mesél. Ez a kamera, ez hova? Mit fog? Kinek fog mesélni? Következő polifilmes új film lesz. Akkor mondanám a kamerának, amit a kamera nem lát a jövőnek, mert a kamera gondolom, hogy azt teszi, hogy én valahol beszélek, hogy több órával ezelőtt, amikor itt voltam, és a Nevezett akkor már itt volt, akkor beszéltünk arról, hogy már ő is festi a haját, bár ő tagadta, hogy az akkori történethez képest, amikor a fiatalok itt ültek, de volt olyan fiatal, aki nálam idősebb, és próbáltam elmesélni, hogy még 1985-ben, meg 87-ben, és az a kamera az hol film? Az is ilyen. De hasonló szóval. Az egy másfél milliós kamera. Hát minden. Az időben forró kamerákkal dolgoztunk, és elmeséltem a fiataloknak, hogy nem videókamerával, hanem szupergazos kamerával filmeztünk, meg a online is, és annak nem volt hangja. És 20 percet adtunk egy évre, hogy abban hosszan készítsünk filmeket. Hogy ezt így meséltem az embereket, és láttam, hogy az emberek nagyon furcsán néznek rám. Most azért vagyok egy kicsit nyugodtabb, mert a kamera nem látja azt, hogy akik velem szemben ülnek, szintén fiatalok, de a fiatalok mögött olyan korosztályt is látok, akiket már régóta nem láttam. De megnyugodtam, mert úgy látom, hogy nem csak az én arcom látok meg. Tehát az én korosztályomból is olyan 20-22 évvel ezelőttről látok emléknyomokat, tehát igazából ki kell, hogy mondjam, hogy ez a ma esti program, a kis közösségi program, ez egy időket átívelő, visszafele és előre is elmozgó, furcsa államjáték, ahol, de a kamerán ezt nem láthatja, csak az én arcomon láthatja azt, hogy nekem milyen élmény az, hogy látom a Gáberit, aki híres producer, Jelc Petit, aki mozgásszínész és drámai hős volt, és annak idején a magyar televízióban, a Gábor Show-ban volt háttértáncos. Ma Kristál, olyan emberek mellett dolgozott, mint Bacsó Péter, és én sorolhatnám. Szabolcs, aki nem sokára Kossuth Díjas lesz. Igen. Hihetetlenül leölt örökben a Martonházban egyszer, mert nagyon nagy élményei voltak, és ő is a polifilm iskola környékén volt jelen. Nagyon sok minden köt bennünket össze, elnézést is kérek, hogyha esetleg az érzelmek elragadnak. Ezt próbálom visszatuszkolni, most néztünk egy dokumentumfilmet, ahol egy kocsmát bezártak, de végül, és a film végén kiderült, hogy nem zárják be, csak el vannak érzékenyülve az emberek, egy kis kocsma volt, ahol a végéről kimentél, bezárták. Két öreg passzív zenélt, ilyen Radics Béla-szerű zenéket, és a néni, a tulajdonos néni, gondolom áttartozás miatt nagyon el volt keseredve, hogy mennyi élmény van a falon. Ebben az állapotban érzem most magam, de abban reménykedem, hogy a három fiatal, akit nem ismerek, de itt ülnek az első sorban, gondolom ők jelentik a jövő nemzedéket, meg a kamera mögött álló úr, akit kisgyermekként és akkor én nem voltak itt a válla, hogy mindenkit nagy szeretettel köszöntök, és nagyon boldog vagyok, hogy az Aranyvíz Művelődési Központban 15 év után ugyanígy egészségesen együtt a vérnyomásban, cukorba és minden másban, mert én még emlékszem a József Attila Művelődési Központban, ahol elzárva vissza a kamerának, és már előtt a Kőbányai Művelődési Központban is már együtt voltunk, ahol ki kell, hogy jelentsem, hogy ugyanezen a helyszínen a Kőbányai Amatőrfilm Stúdió, amely később non-professional stúdióként működött, bár a helyszínen az a vaskerék? Mindegy, vas volt. Az azt, hogy művelési ház. Aranykerék. Nem, vas. Vaskerék.
mozgalom gyökerei, úgy mint Hajdú Jóskával, Ács Miklóssal, Gancellal, és a többi nevet nem nevezzük a feledés homályában rejlő eseményeknek, de az a legfontosabb, hogy itt vagyunk, élünk, bent itt a belvállalatban, én bedobtam a parkolási díjat, telefonon keresztül, tehát nem lehet pont, hogy bukok, Erzsek kifizette a benzin, Budapest viszonylatában, 165 km vissza az osztálytechnikumból, tehát 330 km le. Mindenkit nagy szeretettel köszöntök, lehet, hogy a Polifilm iskolának lesz még nyári tábor a Görögön. Nem tudom, hogy a kollégák akarnak valamit mondani. Szabi, valamelyik a vetés. Ez akár lehet egy jó ez a modern világ, ha életlen a fejem, akkor is azt jelenti, hogy itt vagyunk, élünk, nem adjuk föl. A hátam a bizonyíték. Így van. Akkor most szerintem ezt most nem eladom. De valamit még